5 ok, amiért rettegték a magyar lovasíjászokat. Képzeld el, hogy egy hadsereggel indulsz harcba, de mielőtt észbe kapnál, nyilak süvítenek minden irányból. Nem látod, honnan jönnek, csak azt tudod, hogy esélyed sincs. A magyar lovasíjászok Európa legrettegettebb harcosai voltak. Íme az 5 legveszélyesebb fegyverük. 5 villámgyors támadások és eltűnés. A magyarok nem úgy harcoltak, ahogy az ellenség várta. Villámgyorsan lecsaptak, majd eltűntek, mielőtt bárki visszatámadhatott volna. A nehéz páncélos katonák hiába próbálták üldözni őket, a könnyű lovasság minden csatában túljárt az eszükön. 4. A retteget visszafelé nyilazás. Menekülnek? Nem, halálos csapdát állítanak. A magyarok egyik leghíresebb trükkje a visszafelé nyilazás volt. Üldözöd őket? Már késő, mert közben téged találnak el. A váratlan támadások miatt az ellenség sosem érezhette magát biztonságban. 3. Nyílzápor, ami áthatolt a páncélon is. A magyarok íjai erősebbek és gyorsabbak voltak, mint amit bárki megszokott. A nyílvesszőik könnyedén áthatoltak a legvastagabb páncélokon is. A csatatéren záporozó nyilak elől nem volt menekvés. 2. Pszichológiai hadviselés, már a csata előtt nyertek. A magyarok nem csak a csatában, hanem már előtte is legyőzték ellenfeleiket. Rajtaütések, harci kiáltások és olyan hadviselés, amire senki sem volt felkészülve. Az ellenség rettegve várt minden újabb támadást. 1. A kiismerhetetlen taktika, mindenkit átvertek. A magyarok ott csaptak le, ahol senki sem várta. Folyton változó taktikáik miatt egyetlen sereget sem lehetett ellenük felkészíteni. A fegyverük nem csak a nyíl volt, hanem az, hogy soha senki nem tudta, mikor és hogyan támadnak. Mindezeknek köszönhetően egész Európa rettegte őket, de szerinted mi volt a magyar lovasíjászok legnagyobb fegyvere? Az erejük, a taktikájuk, vagy a félelem, amit az ellenségeikben keltettek? Írd meg kommentben és iratkozz fel további legendákért!